Szeszélyes december, búcsúzunk hamar. Hozzon az új év boldogságot ma. Tegyünk egy fogadalmat, hangosan nevetve, hozzon bort és búzát tegyünk pohárban. Ajándékozzon barackot frissen szedve. Kérjük az urat, malacot, kurta farkú, persze. Kocsinak kereket, tartsa úton végig. Pohárnak feneket, nincs szükség félig. Bort és barackot most tartsatok velem. Új évet köszöntsünk, bármilyen legyen.